Sziasztok! Köszöntök mindenkit! A mostani videóban az argentin Salvat modellsorozat 125. számát, a Lada Lajkát fogom bemutatni. Ha érdekel a videó, akkor maradjatok velem, és már is kezdünk. Ugye ez a modell Argentinában 2021. október 8-án jelent meg. 125. számban. Mivel nekem nincs meg az újság, így kisebb kutatómunka után, hát nem sok információ, de valamennyit azért csak találtam, hogy mit is érdemes tudni róla. Hát Argentínában 1992 és 2004 között kerültek importálásra ezek a kockaladák. A 2104-es, mint Station Wagon, a 2105 és a 2107-esek összegészében a Laika nevet kapták, de ezen kívül még importálásba került a Nivo, a 2102-es Afalina 4P néven, a P a Puertas, vagyis az ajtót jelentette, a 21083 és 21083L, az amit 1500 köbcentis motorral, injektoros motorral szerelt Samara 3P, a 21099 a lépcsős Samara 4P, és a 21093 az 5 ajtós Samara. Na hát körbe mutogatom, hát kicsit fénylik, ezért elnézést kérek, próbálok minél jobban ráfókuszálni, hát most egész jó. Hát igen, az évszám az 1991, de vegyük úgy, hogy mondjuk 91-ben készült, de 92-ben került Argentinába, Bangladesben készült, mint a legendás autók. Na, kibontam, és akkor körbenézzük úgyis. No, hát kiszabolítás után ezen a látvány tárul felénk. Jó erős doboza van szerencsére. Egy nagyon szép kidolgozású modell szerencsére, ahogy észreveszem. Így első blikre. Kicsit poros, de ez betudható annak, hogy a papírmaradványok rajta maradtak kibontás közben. Nagyon szép. Nem olyan, mint a legendás autók, hogy rakat hiba van rajta. Talán a hátsó lámpa. Na. Csavarokat akarnám mutatni. Tehát, hogy a lámpát levesszük. Aha, jó. Szépen kialakították. Küzdőket nagyon szép. Egy pici hiba látszik azért. Nézem, hogy itt az indexnél egy nagyon pici maradási hiba van rajta, de összeszámítva tényleg semmi kifogásolni való nincs a fényezésbe. Hát az ablakoknál egy nagyon pici hézag befigyel, de szerencsére ez elhanyagolható. Azt mondja, hogy igen, Lada Lajka, Lada 2105. Nagyon szépek a hátsó lámpák. Na, ilyen lett volna a legendás autós kiadásnál, de nem. Hát a beltér az kék szín. Ez mondjuk jó abból a szempontból, hogy nem full fekete. Kapcsolok ki kis fényt. Szóval nem tudom, hogy miért éppen a kék színt választották ideálisnak. Ó, az eredeti radakormány. Jaj, szép.
tükrök is szépen ki vannak festve. Karosszéria elemek is ugyanazok, mint a 05-nél a valóságban. Nem úgy, mint a... Ha megint a legendás dolgot azon fel. Nem baj, hát ablakmosós prisznikét én nem látom egyáltalán, hogy ki lennének alakítva. Az ablaktörlők amúgy rendben vannak, kicsit elállnak, de nem baj. Kulcsuk is szépen imitálva van. Szellőző. Hátul. Jó. Na, lecsavarozom, és akkor úgyis körre mutogatom. 2 darab csillagcsavar tartja, úgyhogy nem kell 3 csavarokkal kínlódnunk. Na. Szerencsére nem volt olyan húzva, mint némelyik talpazatos kiadás, úgyhogy könnyen járt a csavar. Na, ejjjj. Fókuszálj már, légy szíves. Na, jó. Hát akkor hátul a lajka, felirat és alul húz egy 0-5 felirat. Nagyon szép a lökhárító is. Lehet most látni fogjátok, hogy a bal első ajtón picit látszik egy kis marási hiba. Ott középen. Tehát tömeggyártott modell, sok mindent ne várjunk tőle. Nekem mondjuk XO-s kiadásban nincs meg, egy XO. Na mindegy. Hát nekem az nincs meg, de hát annyit én nem is szándékozok kiadni érte. De nagyon érdekes ez a rendszám, tehát nem az van, mint nálunk, hogy ilyen évet, tehát ilyen hosszú, hanem ilyen téglalap alakú inkább. És tök jó, hogy ezt miért nem adták ki így Magyarországon. Na. Hát, próbálok minél többet visszaadni, de hát nem a legegyszerűbb így. Kicsit visszaveri a fényt, de szerintem próbáltam minél többet visszaadni belőle. Na nézzük az alját. Egész jó. Hasonló, mint a Volkswagen sorozat. Mármint, hogy meg van festve a kipufogódob. Már levettem a magútnál most már. Hát a kötelezők megvannak. Túl sok mindenre nem kell számítani. De egész igényes. Így a későleg ladás az. Annak például ajánlom, hogy szerezze be. Viszonylagos gyakorisággal ez megtalálható. Tehát például én is magyar webshopból vettem. Nekem például 2 is van. Annyira tetszett, vettem 2 is. Hát igen, ez rám jellemző, hogy ami esetleg tetszik, vagy így úgymond ikonékusabb, abból inkább 2 veszek, mint hogy egyet, és akkor azzal történik valami, de vagy például bemutatóhoz, akkor inkább 2 szoktam beszerezni. No, hát ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy tetszett. És akkor legközelebb találkozunk. Sziasztok!